Miért érdemes asztrológushoz menni szerinted? Hát asztrológushoz... Hozzád akkor, teljesen mindegy. Hát én nem is nagyon tekintem magam igazi asztrológusnak. Na, szépen vagyunk. Ez csak úgy rám akasztották így a barátaim is, meg akik járnak hozzám. Valamilyen segítségért folyamodnak az emberek. Az adott pillanatban nem tudnak dönteni fontos helyzetekről. És tudsz segíteni? És ilyenkor az asztrológia egyfajta mankó nekem, amivel valamennyire be tudok pillantani az embernek a helyzetébe, és utána együtt vele, tehát még kibeszéljük így a helyzetet együtt, és akkor jövünk rá, hogy mi a lehetséges megoldás. De például, mielőtt jöttél beszélgetni, akkor megnézted, hogy ez jó nap-e arra, hogy most mi interjút csináljunk? Én magamnak nem nézem a horoszkópomat. Miért nem? Vagy nincs rá szükségem úgy, vagy hogyha nagyon nagy probléma van, akkor inkább mással nézetem meg. Nem látsz bele a saját képletedbe? Ugye a szem nem látja önmagát. Tehát, hogyha az asztrológia pedig az indiai asztrológiát, az Jyotisnak nevezik, az pedig a szem, a látással kapcsolatos, és ugye önmagamat nem látom. Másoknak tudok segíteni az én látásommal, vagy látásom fényével, de önmagamat nem látom, ezért ilyenkor jobb mással megnézetni. Tehát nekem van egy-két barátom, aki nagyon jó indiai, vagy egyéb asztrológus, és velük szoktam inkább ilyenkor. Mi kellett ahhoz, hogy egy fizikai bizalmú ember azt mondja, hogy a nem létező csillagállások, idézőjelben ellenőrizhetetlen dolgok mégis számomra mégis működjenek. Mégis bíz benne olyan szinten, nem csak magadnak, másoknak, hanem hát tudom, hogy sok-sok ezer embernek már segítettél. Szerintem a nyitottság. Tehát jó időben, jókor nyitott voltam valamire, és a tapasztalattal saját magamnak igazoltam először. Magát a meditációt is, hát teljesen kétkedve ültem be arra az előadásra, aminek az eredménye az volt, hogy megtanultam. De nagyon jó, és igazából az előadó személye volt a megnyerő, nem is amit beszélt. És tudsz itt tisztelni szentként embereket? Hajlamos vagy így fölemelni embereket? Hát az adott meditációs rendszerben ez volt az egyik fő dolog is, hogy nagyon, ez egy olyan, mint a szerelem, tehát olyasmi volt az a mester, aki ebben ott volt, és akkor néha találkoztam is vele. Ez egyfajta ilyen szerelem első látásra. És őt nagyon magasztaltam és felemeltem. Azóta is kutatok a megvilágosultak után, és csak most már nem próbálok ettől így távol maradni, és nem próbálom őket magasztalni, felemelni, mert ők ezt nem várják el. Másrészt nincs nagy értelme, tehát számomra se. De nagyon jó, tehát egy érdekes irány. Most ezt gyűjtöm, hogyha ilyen szenvedélyes gyűjtő lennék, akkor most a megvilágosultakkal való találkozásokat, tapasztalatokat, könyveket. Te magad megvilágosultnak tartod? Hát a megvilágosodásnak sok fázisa van. A megvilágosodás alapvetően az, amikor teljesen átvált az ember a gondolati tevékenységből egy ilyen belső tevékenységre, én így tudom. Ennek keretein belül nem tartom magam ennek. Azért egyszer szeretnék itt egy megvilágosodott embert ebbe a fotelbe. Hogyha tudsz valakit, akkor küld el. Megígéred? Megígérem. Köszönöm.